itt vagyok, folytassuk onnét, ahol hagytam. Wi-Fi meg a routeren a beállításokat megmutatom, ugyanis ha az nincs beállítva, nem tudják elérni a szerveret. Először is képernyőt osztok. Ugye, hogy jutunk el oda? Keresőbe beírjuk, hogy cmd, parancsolra enter, ip config, a default gateway-t nézzük, ezt kell beírni a böngészőbe. Megvan, benn vagyunk. A modemnek vagy a wifi-nek van valami kódja, meg bejelentkezési adatai, azt be kell írnod és beléptet majd. Nekem ez most nincs benne, mert nem léptem ki, nem logoutoltam ki. Tehát keresünk olyat, hogy port forward. Ilyet. Hozzá kell adni. Mindkettőre legyen ugyanaz. És mit kell megadni, melyik IP címet ide, az IPv4 adresszt, ami a teggépedé, tehát nem az 1-es, hanem a 2-es. Érdemes hosszabb távot kinyitni neki, mert ki tudja, meddig ér. Hozzáadjuk. Amint kész van, frissíti magát az oldal, és elvileg látni fogjuk ott megjelenni alatt. Kész. Boot. Oké. De van még egy olyan, hogy DMZ, ez a másik, amit kell csinálnunk. És ugye ez alapfunkcióként nincs beaktiválva, enap DMZ, ez bekopipál. Ugye nekem már megvan, és ugyanazt az IPv2, vagy hát IPv4 adressz kell odaírni, ami a 2-es végül. És applizni utána. Ha ez megvan, igazából ez ennyi lenne szerintem. Még egy valamit lehet csinálni. Adott esetben, hogyha nem enged át, akkor esetleg bemész Windowshoz, kiszeded a tűzfalnak az aktiválását, meg az antivírust kikapcsolod. Ennyit tudsz tenni. Ha akkor sem működik, akkor jó kérdés. Illetve, hogyha 2 wifi van egymás után kötve, az nem tudom, hogy alkalmas-e rá. Viszont egy elerősítő, meg egy wifi, egy modem wifi egybe, az úgy jó. Viszont, hogy modem wifi és egy wifi még rákötve, az úgy nem biztos, hogy működni fog. Na, ez ennyi lett volna. Köszi szépen, és hello!